lehet azt mondani egy horrorfilmre manapság, hogy utána nem tudok elaludni, akár órákig is. Ha áldokumentumfilm, akkor sokaknak az 1999-es Blair Witch Project magyar című ideiglenes eszébe igen hatásos film volt, de ennél is hatásosabb volt az 1980-as Hannibal Holocaust. 99 után évekig hanyagolva lettek az áldokus alkotások, majd ismét divatba jött, méghozzá egy semmi pénzből létrehozott Paranormal Activity voltából. Egy biztos, ezen filmek történései a realisztikusság ellenére nem valóságosak. Én azonban egy olyan filmet készítek most, ami nem vetít. Pontosan azt fogom ábrázolni, ami a sötétben valójában rejlik. Én még nem láttam. Kísértetetlen történtek velem paranormális tevékenységek, nem támadott még meg után sorozatgyilkos. Talán majd most. 1999-ig működött egy létesítmény Olaszországban, Cenezeri községben Zéló határán túl, Base Militare, vagyis katonai bázis néven. De 99-ben egyszer csak bezárták. Az, hogy bezárták, nem akadályozta meg sem a fosztogatókat, sem a hajléktalanokat, hogy alaposan kifosszák vagy lerakják a helyet. A helyiek félnek, nem véletlenül. A kíváncsiság nagyon, és én kíváncsi vagyok. Vajon én is fencsevégre kapok visszatérő halott embereket, vagy furcsa megmagyarázhatatlan jelenségeket, vagy bármit, ami igazolja, hogy van valóság alapja az internetre feltöltött kísérlet videóknak.